Zastupiteľský zbor nášho mesta schválil na svojom poslednom zasadnutí nariadenie o ochrane pamätihodností Šamorína. Dokument bol predložený Komisiou pre cestovný ruch. O okolnostiach jeho prípravy nás informoval iniciátor a člen komisie János Húzsegyi. Tudatosult bennünk az, hogy Somorján még nincs ilyen rendelet, ahol definiálva lennének a városi műemlékek, és innen lényegében jött az ötlet, hogy más városok mintájára jó lenne egy hasonló rendeletet megírni, összerakni, amiben kellőképpen le lenne írva az, hogy mik is a városi műemlékek, és miféleképpen kéne ezeket a műemlékeket védeni, annak érdekében megmaradjanak a jövő generáció számára is. Nariadenie určuje vytvorenie evidencie zaniknutých, hmotných, hnutelných, hmotných, nehnuteľných a nehmotných pamätihodností. Na zoznam zaniknutých pamätihodností bol okrem iného zaradený bývalý vojenský zajatecký tábor, železničná trať v Šamoríne, ako aj parný mlyn a parné kúpele. Na zoznam hmotných nehnuteľných pamätihodností bol zapísaný napríklad korunovačný obelisk Panny Márie, studňa na hlavnom námestí a ďalších 26 položiek. Somorján szerencsére vannak még mai napig is értékes és felelhető műemlékek. Van itt jó pár olyan műemlék, ami országos műemlék, ezek be vannak írva nyilván az országos műemlékek listájára, ilyen például a kolostor, meg a több templom is, ami megtalálható Somorján, de ezen felül vannak kisebb értékek, amik nem voltak semmiféle módon levédetve, és ezért is volt fontos létrehozni ezt a városi rendeletet. Nariadenie, ktorého prijatie zastupiteľstvo jednohlasne podporilo, vstúpilo do platnosti začiatkom tohto mesiaca.